köszöntöm vendégeinket, a tanulókat kísérő tanárokat, szülőket, barátokat és érdeklődőket, községünk alpolgármesterét és a képviselőtestület megjelent tagjait. Kérem, énekeljük el közösen a himnuszt. Felkérem községünk alpolgármesterét, Szabó István urat, hogy köszöntse a versenyzőket. Kedves gyerekek, kedves pedagógusok, kedves vendégek! Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket a Ágy község önkormányzata nevében. Minden elismerésem a fölkészítő pedagógusoknak, és főleg minden elismerésem nektek gyerekek, akik mára készültetek, verseket tanultatok meg, prózai szövegeket tanultatok meg, és tudom, hogy most izgultok, félelem van bennetek, de ki fogtok állni bátran, és azt, amit megtanultatok, el fogjátok mondani. Szeretném fölhívni a figyelmet ennek a versenynek a jelentőségére. Ez egy ünnep. A szép magyar nyelvünk, a szép magyar beszédünk és a szép magyar irodalmunknak, a kultúránknak egy szeletének a bemutatása történik itt meg ma, nem csak itt az ország számos pontján, különböző versenyeken. A kultúránk jelentősége, és ennek a versenynek, és minden ilyen versenynek a jelentősége, sokan elfelejtik, vagy nem hangsúlyozzák eléggé, de maga a kultúra az az alapja annak a gazdasági teljesítménynek is, ami megjelenik az országban, és ugye ennek a gazdasági teljesítménynek a jelentősége az, hogy milyen jó évben élünk. A szép magyar nyelv, a magyar kultúra ilyen értelemben is gazdasági tényező. És az egyén szempontjából is fontos az, hogy mit tud megmutatni ebből a kultúrából, hogy beszél, hogy szól. Ha megszólalsz, megmondom, hogy ki vagy. Vagy ha hallgattál volna, bölcs maradtál volna. A nyelvünk nagyon gazdag,
kifejező. Minden gondolat, minden érzés, minden hangulat nagyon pontosan és választékosan kifejezhető általa. Aki birtokolja ezt a nyelvet, aki jól használja, annak az élet, az jobban boldogul az életben. Ilyen értelemben jelentősége van annak, hogy mit tudunk kezdeni ezzel a mi kultúránkkal, jelentősége van az ember számára, a jövője számára. Ez mutatja meg, hogy hol az ő helye, milyen státuszban van, milyen helye van, és milyen jövedelme van esetenként. Éppen ezért fontos az, hogy ezzel a kultúrával éljünk, hogy szépen beszéljünk, hogy ezt a nyelvet jól használjuk. De az is nagyon fontos, hogy ne csak szépeket, jókat tudjunk mondani, az is fontos, hogy mindig igazat mondjunk. Valahol a Bibliában, Máté evangéliumában van, hogy a ti beszédetekben az igen az legyen igen, a nem az legyen nem. Én befejezésül néhány mondatot szeretnék felolvasni Kosztolányi Dezsőtől. Az a tény, hogy anyanyelven magyar és magyarul beszélek, gondolkozom, írok, életem legnagyobb eseménye, melyhez nincs fogható. Nem külsőséges valami, mint a kabátom, még olyan sem, mint a testem. Fontosabb annál is, hogy magas vagyok-e, vagy alacsony, erőse, vagy gyönge. Mélyen bennem van, a vérem csöpjeiben, idegeim dúlcában, metafizikai rejtéként. Ebben az egyedül való életben csak így nyilatkozhatom meg igazán. Kedves gyerekek, jó versenyzést kívánok, bátor kiállást, a zsűrinek jó munkát. Köszönöm szépen. Most pedig hallgassuk meg Kisné Szárvári Mária, a Pátyi Kurír főszerkesztőjének ünnepi köszöntőjét. Köszönöm szépen, egy egész újságot hoztam, hogy felolvassam. Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök minden megjelentet. Nagyon jó így végignézni a terembe. Sokszor meg szoktam nézni a fotókat is, mielőtt az újságba betesszük. Egy-egy elesett pillanatot, ahogy figyeltek, ahogy figyelnek, vagy ahogy izgulnak a szülők. És immáron Tudat Marian igazgató asszonnyal beszélve kiderült, hogy 38 esztendeje, hogy Pátyon térségi versmondó találkozót szerveznek. Ez egy nagy tapsot megér az iskola. És talán, ha jól emlékszem, akkor 10. esztendeje, hogy a pátyi pedagógusok, nevezetesen igazgatóasszony és mellettem álló Éva kapacitálására elindult a megyei verseny is. Tehát, hogy ti innen tovább juthattok, az is Pátyról indult el, hogy Pest megyében van megyei versmondó találkozó és verseny. Mikor tegnap este készültem erre a rövid köszöntőre, egy újsági köszöntőre, sokat gondolkodtam, és nekem már itt ezt a versenyt is megjáró gyerekeim vannak, fiatal felnőttek, mondták, hogy miért aggódok én ezen, versmondó versenyre jöttem, hát mondjak verset. No, az nem egészen úgy van, mert egyrészt nem mindegy, ahogy hallottátok, mi van, ha ugyanazt mondom, mint alpolgármester úr, de nem is ez a baj, hanem mi van akkor, hogyha zsűritagként nem vagytok megelégedve azzal, amit mondok, vagy ahogy mondom igazából, de valahogy mégis a versen élő ember számára azt szeretném megmutatni most, egy picit, nagyon röviden, Örkény István, Kosztolányi Dezső, I. és Gyula és Nagy László gondolatain keresztül, hogy a hétköznapi
vagy a kicsit komolyabb gondolatainkat is, hogy tudjuk tovább fűzni azzal, amit már elolvastunk, megtanultunk, ismerünk, illetve az előttük lévő alkotók vetettek. Ha sok cseresznyepaprikát madzagra fűzzünk, abból lesz a paprika koszorú. Ha viszont nem fűzzük fel őket, nem lesz belőlük koszorú. Pedig a paprika ugyanannyi, épp oly piros, épp oly erős, de mégse koszorú. Csak a madzag tenné, nem a madzag teszi. A madzag, mint tudjuk, mellékes harmadrangú valami. Hát akkor mi? Aki ezen elgondolkozik, s ügyel rá, hogy gondolatai ne kalandozzanak össze-vissza, hanem helyes irányban haladjanak, nagy igazságoknak jöhet a nyomára. Nem tudom, hogy ki ismeri közületek ezt a gondolatfolyamot. Ezt tegye fel a kezét. Hú, látom, azért van egy-kettő. Tömegről nem beszélhetünk, szülők is nyugodtan föltehetik a kezüket, aki ismeri. Még kevesebb tömegről beszélhetünk. De én azt gondolom, hogy ti ezen akkor is gondolkodtatok már, mert hogy Őrkény István szemléletmódja nem állhat messze tőletek, és mindazoktól, akik segítettek titeket a versmondásban, a felkészülésben. Azért merem ezt állítani, mert amiért eljöttetek, hogy a verset föltámasztátok papírsírjából, azzal koszorút is fűztetek a paprikából. És ezzel hatalmas nemes tettet vittetek véghez. Mert ősidők óta kísértette az emberi hiedelmet, hogy nem egy Isten van, hanem kettő. Egy jó és egy rossz. És azok viadala dönti el a világ dolgát, de az szerint, hogy mi melyikük táborába állunk. De a táborok állnak, a küzdelem egyre keserűbb, és a legnagyobbak is azt mondják, döntőre kerülhet. Mégpedig éppen a rossz felé tart most. És mi fordíthatunk rajta. Kettőt sem kell lépnünk, 2 lépcsőt sem, s az a rossz, az ősellenség ott van. Hogy legyűrjük, hogy emelkedjünk. Ahol egy hibát megszüntetünk, az egy lépcsőfok. Ahol egy jajt elnémítunk, egy lépcsőfok. Ahol egy ártalmas, hazug hangot leintünk, egy lépcsőfok. Ahol egy tévedésünket beismerjük, 2 lépcsőfok. Ahol egy hatalmaskodót, bár istállóban, rendre intünk, egy lépcsőfok. Ahol rendreintést fegyelmezetten elfogadunk, 5 lépcsőfok. Ahol rendreintés nélkül tesszük a jó rendet, 10 lépcsőfok. Ahol egy éhes szájat megcsipítunk, az is egy nagy lépcsőfok. Igen, innen is torkon érhetjük a rosszat. Ráúszíthatjuk a jót, taposhatjuk a jobbal, és a még jobbal. Fölérhetünk hát mi is azokba a sziklafészkekbe, ahol őkanyaink sárkány gyanítottak, de ahol ma sárkánynál is iszonyúbb erő lakik. Fölérhetünk. Így vagy úgy, apránként, vagy még aprózottabban, de akár nagyolva is, és egészen fölérhetünk, egészen. Mikorra? Azt nem tudom. Nem, a legfontosabbat. A legfontosabbat azt tudom. Micsodák? Hogy mikor indulhatunk, s honnan? Mikor? Helyből, azonnal. Innen? Ti csak is innen. Mi? Hogyan? Ezeken a lépcsőfokokon. Ha elmosolyodtok a tanácson, az is egy lépcsőfok. Ha elgondolkodtok rajta, 2 lépcsőfok. Ha hazamenve innen csak egy szó, egy szépen és okosan, előrelátással és szeretettel kimondott, emberi szó erejéig valóságra váltjátok, 20 lépcsőfok. És Élyes Gyulát folytatva azt állítom, lépcsőfok a mai itt létetek is. A megszólalásotok, a pedagógusok, a szülők háttérmunkája, a Pátyi iskola évtizedes szervező tevékenysége, a jelenleg szorgoskodó lelkes kollégák, zsűritag kollégáim hűsége, az anyagi hátteret biztosító önkormányzaté mind-mind egy lépcsőfok fölfelé, a fölfelé haladáshoz. Hogy tisztának a tisztát őrizzük meg,
oltalmazzuk az időben. De fő, hogy jókedvűen, nem csak tiszta ésszel és szívvel, hanem mosolygó, tiszta arccal is. Ezt kívánom mindannyiunknak ma a Bocskai Suliban, és a Bocskai Sulin kívül is életünk további mindennapjára. Úgyhogy nagy szeretettel köszöntelek továbbra is titeket, és jó versenyzést, kellemes együttlétet. És ne feledjétek, ha már itt vagytok, eljöttetek, akármilyen helyezést kaptok itt, kora délután vagy délben, akkor is nyertetek, mert a lépcsőfokon fölléptetek, és nem is keveset. Köszönöm szépen! A zsűri bemutatása előtt 2 tehetséges tanulónk köszönti a megjelenteket, Szevényi Réka második osztályos és Papsára, harmadik osztályos tanulónk, Furuja Illate gitár előadásában tavaszi dallamokat hallgassunk.
zsűri bemutatkozása következik, kérem a kollégákat, hogy álljanak fel, mutassák meg. Első-második osztály vers, Szabó Orsolya, Tar Csilla, Pásztornickiné Kelemen Anna. Negyedik osztály vers, Kubai Katalin, Garainé Kis Gabriella, Fekete Jánosné. Ötödik, hatodik osztály vers, Daragics Éva, Kocor Viktória és Cajlik Gabriella. Hetedik, nyolcadik osztály vers, Szádváriné Kis Mária, Pap Ildikó, Bárány Judit. Első-másodikosok próza, Végvári Katalin, Csák Mónika, Restár Anikó. Harmadik, negyedik osztály próza, Puskás Nóra, Szalai Eszter, Csordás és Sülingi Anna. Hatodik osztály próza, Willinger Ágnes, Szontág Nándor, Hászné Varga Erzsébet. Hetedik, nyolcadik osztály próza, Orbánné Szabó Ágnes, Csáforda Rita és Tóth László. Most pedig kérem kedves vendégeinket, hogy tegyék szabaddá versenyzők számára a kivonulást. Mindenkinek sikeres versenyzést, kellemes délelőttöt kívánok, és találkozunk az eredményhirdetésre.